Így van, össze volt a web, 3-at. Meg is csináltam volna. Kicsit vegyem már egy kicsit, jó? Bekonsz az utóbbiak. Na most te tényleg ne gózkodjál engem, melyik az alját fogod. Az. Oda figyelj, ha ne az alját fogod le, mert oda raksz, és az alját. Gyere, de melyik van már még, hát komolyan úgy helyünk. Jó napja. Isten fiam, önnél 300 tízet. Hoppá! De hallod, a használjuk, aki kérdésített a legjobb kedvenc. Leszarultam használjuk. Kérdezd meg, hogy az úgy rakják, hogy elég. Nem akarom messziről dobni. Elég lesz így. Nem van. Az a lényeg, kurva jó csinál. Vagy